Budapest, a legnagyobb világsztárokkal sem fordult elő, hogy valaki engedélyt kérjen tőlük, hogy viselhesse a nevüket. Néhány esztendeje azonban éppen ezzel kereste fel Mónika, 35, Tailing Attilát, akinek az egyik legismertebb hazai zenei csatornán van saját műsora. A házi buli Attilával házigazdája 17 éve énekel, 8 arany és 2 platina lemezt tudhat maga mögött. Ilyen kéréssel azonban még nem találkozott, eleinte csak tréfának vélte, amikor 3 éve a fiatal nő illedelmesen megkérdezte, viselhetné-e a vezeték nevét. Rengeteg meglepő, zavarba ejtő kérése volt már a rajongóimnak, de ilyet még a kollégáktól sem hallottam. Először csak tréfának véltem az egészet, hiszen az engedélyem nélkül is felvehette volna Mónika a nevemet. Akkor lepődtem meg igazán, amikor elújszágolta, már hivatalosan is a nevemet viseli, árulta el az énekes, akinek egyébként minden őse 2 ellel írt a vezetéknevét, ám édesapja anyakönyvi kivonatát elrontották, azóta viseli a Tailing nevet. A Blick megtalálta Mónikát is, aki elismerte, kifejezetten az énekes nevét akarta felvenni. Három éve szántam el magam erre a lépésre. Attila műsorának csak néhány felvételén, pár koncertjén jártam, és szeretem a lírai dalait, de nem vagyok elvakult rajongó, aki üldözné vagy zaklatná a kedvencét, magyarázta a fitnessedőként dolgozó hölgy. Mónika elárulta, eredeti vezetékneve annyira bizarr volt, hogy mindenképpen változtatni akart. Egész gyerekkoromban csúfoltak miatta, sokat szenvedtem. Beláttam, ilyen groteszk névvel nem lehet a szakmámban dolgozni, még egy plakátra is csúfondáros lenne kitenni. Megesett velem korábban, hogy amikor bemutatkoztam, konkrétan az arcomban röhögtek, mesélte Mónika, aki úgy tartotta korrektnek, ha megkérdezi Attilától, használhatja-e a nevét. Nagyon kedves volt, még azt sem kérdezte, miért szeretném. Komoly tortúra várt rám, Pécsre kellett utaznom az ügyintézés miatt, ahol születésemkor anyakönyveztek, de azóta minden személyes iratomban hivatalosan is a Tailing nevet viselem. Néhány ismerősöm ugyanazt hitte, férjhez mentem, illetve sokat kellett utána járni, de megérte.